itt a tanfolyamon a bűvös szó az az internet. Ugye ez a sokoldalú internet, ez az óriási világháló, amit már nagyon régóta ismerünk, és nagyon régóta használunk is, meg szörfözgetünk, meg ide-oda járkálunk rajta, de azt gondolom, hogy az internetnek még számos olyan hasznos előnyét nem ismerjük, vagy nem ismeri mindenki, amit azt tud nekünk nyújtani, hiszen az internet ma már az életünk minden területén segítségünkre tud lenni. Nyáron kerestük a jelentkezőket, és nagy örömmel jelentkeztek olvasóink. Most 15 fővel megy a tanfolyam, tehát ez a létszám adott, tehát több fővel már nehezebb lenne dolgozni. A hallgatók számára ez ingyenes, tehát ezt a pályázat biztosítja. Egyébként a Miniszterelnöki Hivatal országos kiírására a Magyar Könyvtárosok Egyesülete pályázott, és ő az országból 10 könyvtárat kért fel partnernek. 10 könyvtár szervezhette meg ezt a tanfolyamot, és nagy örömünkre bennünket is kiválasztottak. Úgyhogy ennek a tanfolyamnak minden költsége tulajdonképpen a pályázat kiíróját terheli, tehát ingyenes volt a hallgatók számára is, és a könyvtárnak sem került pénzébe. 4x4 órában 2 kollégám tartott előadásokat, Preizing Frigyes, aki a rendszergazdánk, és Lőrinc Róbert, aki könyvtárosunk, és ő egy eltanácsadó képzéssel is rendelkezik, ami kimondottan az elektronikus szolgáltatások megismertetését célozza. Szeretnénk nagyon konkrét, pontos, gyakorlatias ismereteket megtanítani, elsajátítatni erre a tanfolyamra jelentkezőkkel. Minden olyat, amit a mindennapi életben, állampolgári mi voltukban is használni, illetőleg hasznosítani tudnak. Így például az ügyfélkapu az lehetőséget biztosít a helyi okmányirodával való kapcsolattartásra, egészségügyi problémák esetén az egészségüggyel kapcsolatos információk megszerzésére, illetőleg a korábbi előtörténetünk megismerésére. Munkával kapcsolatos ismeretekben is fontos szerepet játszhat ma már az internet. Nagyon fontos, hogy az elmagyarország.hu portál az, ami a kormányzati portál tulajdonképpen, és elektronikusan ott intézhetők különféle ügyek, a gépjármű ügyintézéstől kezdve az adózásig, a banki ügyintézésig, és most erre kaptunk lehetőséget, hogy ezekre hívjuk fel a figyelmet és tanítsuk meg ezeknek a használatát az olvasóinknak. Az internet az már sok-sok évvel ezelőtt elterjedt az egész világon, és mi is a könyvtárban sokat építünk rá. Ugye ma már azt mondjuk, hogy a könyvtár nem csak a könyvek, dokumentumok gyűjtő, tároló helye, nem csak a könyvekből tájékoztatunk, hanem nagy mértékben használjuk az internet adta lehetőségeket is, hiszen az internettel az egész világon bármit megkereshetünk, és kikereshetünk, és elérhetünk. A kormányzatnak fontos célkitűzése, hogy Magyarország minden településén a legnagyobbtól a legkisebbig is, tehát a pár száz lakosú településen is legyen internet elérési lehetőség, és ezért különféle támogatási programokat hozott létre. A Miniszterelnöki Hivatal konkrétan meghirdette a Menet 2008 című internet oktatási lehetőséget, tehát egy olyan tanfolyamot szervezhetünk mi, amivel az elektronikus közigazgatás ügyeire oktathatjuk a hallgatókat. A tanfolyam a Bárdos iskolában zajlott, itt kaptunk lehetőséget az oktatóteremben, sajnos a könyvtárban ezt így nem tudtuk megvalósítani helyhiány miatt, és hát úgy tapasztaltam, hogy nagy érdeklődéssel vettek részt a hallgatók, különböző felkészültségi szinttel, de a tudásszomja az igen nagy volt. A kollégáim is azt mondták el, hogy ők is úgy tapasztalták, hogy nagyon befogadó, készek voltak
továbbiakban azonban még sok gyakorlásra van szükség, hiszen amit mi most meg tudunk tanítani, az egy csepp a tengerben. Rendkívül összetett rétegződött a társadalmunk. Azt hiszem, hogy ez a rétegződés itt akár a 15 fő tanfolyami hallgatón keresztül is tapasztalható. Reményt ad számunkra arra, hogy teljesíteni tudjuk majd a kötelezettségünket, az, hogy a könyvtárban is ugyanilyen sokrétű, különböző társadalmi élethelyzetű emberrel találkozunk, és mindannyiuknak megpróbálunk valamilyen módon segíteni. Ha együttműködnek, akkor talán van esély rá.